turn up. Üdv mindenkinek, sziasztok! Délután 2, április 25-e szombat. És én már előre a stádiumban vagyok, úgy láthatjátok, a nagy projektet folytatjuk. És most végeztem a fűnyírással, úgyhogy arról a videót azt már szombaton, azaz ma föl fogom tölteni. Hogy ez mikor fog fölmenni, azt nem tudom, de megkezdem akkor ezt a következő részt is a nagy projekttel. Jó? Mutatom, hogy meddig haladtam, mert hát ugye közben neki látom pihézni a fűzfa, hál' Istennek esik szépen a hó. Na kérem, az aksi ilyen 30%-os. Láthatjátok, itt vannak a gépek. Hát ugye Fuxi Maxi az nem volt használva ma, a 461-es viszont annál jobban, de erről láthattatok videót, láthatjátok, összekoszoltam már kicsit a gépezetet. Ja, a kapálógép is azért velük kitéve, mert asszonypajtás megjárta a krumplinak a helyét, aztán ő el is ültette, még én ittben dolgoztam délelőtt. És ugye, hát mit is dolgoztam én délelőtt, fűnyírás előtt. Na, megmutatom nektek, jó? Kérem szépen, itt azért abból is hagytam itt a munkát, mert ide tűzött a nap, úgyhogy láthatjátok, hogy itt én barkácsoltam egy kicsikét. Itt nagyon meleg van, úgyhogy megvárom, még a nap elmegy innét a francba. Sőt, már lassan lehet, hogy nekiállok, mert én nekiálltam a lábtartókat összehegezgetni, összeheftölni. Aztán hát a felhasznált eszközök, ugye itt van, láthatjátok, ugye ez a vágó. Hát látjátok, még működik a kis Parkside, azután a teszt után, még hál' Isten. Kinyomta egy kicsit itt a maszatot, de most még működik. Ugye ezen van a vaskosabb korong, ezzel csak csiszolgattam. És ugye ott a kis hegesztő gépen, majd még tűznapon, hál' Isten, szét van forva. Na mindegy, talán lesz baja neki. És mindjárt mutatom, hogy miket csináltam. Hát előkészítettem a dolgokat, most már csak még van visszahegeszteni valóm, de mutatom, hogy mégis mi. Hát amit találtam itthon, vasdarabokat, abból csináltam ismételten. Magam fantáziára bíztam a lábtartókat, és ide föl is vannak rakosgatva, látjátok, 2 mindegyik zsalukőre, és hát így oldottam meg, figyeljetek. Úgy döntöttem, hogy egy ilyen speciális megoldást teszek, vagy csinálok. Ugye ez az úvas, vagy Isten tudja mi a franc, amit mutattam, tegnap elvágtam három felé, és akkor ebből lett 6 darab láb, és mindig az a háromszög is föl lett használva, ugye, ami a rajt volt, sőt, azokat a háromszögeket még ketté vágtam, látjátok, egy kisebbek, úgyhogy még azon is spóroltam, úgyhogy 3 darab háromszög elég volt, ami ketté lett vágva, és azért tettem alá még szögvasból egy ilyen merevítőt, vagy ilyen kitámasztót, vagy nem is tudom, mi a francot mondjam, és így oldottam meg természetesen. Úgyhogy figyeljetek, hegesztés ne nézzétek, mert az olyan, amilyen, nem érdekes, az megtartja, mert itt még elég jó sikerült ez a kis rész. Ja. Közben figyeljetek, most ha egész nap az ember ezt csinálná, mármint hegezgetne, akkor biztos jobban menne neki. De hát ugye nekem semmi közöm a hegesztéshez, úgyhogy én csak így közben fél évente egyszer így nekiállok hegezgetni, aztán ha azért ilyen, amilyen. De hát az olyan, hogy össze van fogadva, össze van taknyóva, aztán kész. Jó lesz ez így. Na, azt akartam mondani, hogy ugye azért kimentem, mert most már nyugodtan tapogatható, mert meg akarom még ezeket toldani, valami csődarabot még valamit hegeztek még rá. Azért mondottam, egyszer nekiállok füvet nyírni, addig ezek szépen itt kihűlnek, úgy is tették, úgy is történt, akarom mondani. Aztán hát ez volt a földön, ez átégett egy picikét, tehát különösebben nem érdekel, ez szerintem elég gány, talán az egy Hibéria. Ez majd olyan helyre teszem, egy középső hátsóra, aztán jó van, ott jó helye lesz. Majd a többi megtartja. De többi szép, látjátok, nem égett át. Na, azt akartam mondani, hát itt is elég jó sikerült hegesztésre. Na, még a végén belejövök, oda nézzetek. 6 van ez. Ugye, ez, abban nem is tudom, mekkorát kéne még rátennem, nézzetek oda. Mit tudom én, úgy gondoltam, hogy kiteszem ide a sarokra, a sarokra nem tehetem ki, igaz, mert akkor meg a beton nem fogja meg. Tehát mindenféleképp középre kéne tennem valahogyan.
hogy eddig szoktam csinálni, a láb vastagságát figyelembe véve, majd a lábat ugye úgyis meg fogom faragni. Tehát az, ugye mert íves ez a maradékhenger, meg fogom majd lapolni, tehát vágok egy darabot, 10 centire vannak a végétől a háromszögek, a talpak, azon fog ülni majd a láb, és akkor ugye megvágom, és akkor lehasítom azt, akkor lesz egy egyenes rész. És akkor az fog neki menni a vasnak, úgymond. És ugye nem csak ezt tartja, de hát ez is megtartaná szerintem bőven a lábat. Tudom, lehet, hogy azt mondjátok, hogy ez gyerekjáték, de higgyétek el, azért itt meg lesz még, lehet, hogy két csavar, egy nagyobb csavarra megfogatom, plusz még két átmenő csavar, ilyen facsavar, jálványcsavart még tekerek bele, tehát akkor két szél lesz vagy így átlóba inkább úgy kéne lehet. Ja. Tehát megfúrom itt középen a nagyobb csavarral, hogy szoktam csinálni, és akkor két kisebb csavar, vagy mit csinált, furok még ide, és akkor még átlóba tart még az is. Na, tehát az a lényeg, hogy ez mennyire lógjon ki magából a betonból. Hát mennyire engedjen bele, majd vágok ilyen deszkadarabokat, ahogy szoktam csinálni, és akkor azt tartja majd még nem köt a beton. De így is elég jó beleér, látjátok. Úgyhogy nem is tudom, mi a francot csináljak, hogy érdemes erre hegesztenem még valamit. Hát én nem is tudom. Szerintem még ez is elég lenne. Ez is elég lenne. Hisz majdnem 20 centit bele, sőt, hát hogy mondjuk, hogy hát 20 centit, 15 centit fog, hát figyeljetek, lehet, hogy heftölök rá valami vasdarabot, aztán jó van. De természetesen erről nem csinálok videót, meg erről sem volt videó csinálva. Direkt azért, hogy maradjon a kamerába szufla a mi a fenéhez, a kaszáláshoz, mert másképp ugye nem lett volna abszolút ebben szufla. Lemerült volna, így is 30%, most már csak nem is tudom hány százalékon van. Na, tervem ez, azt ezt fogom megvalósítani, mert most már ott azon a helyen jó lesz, már nem sütöd a nap. Eddig sütötte volna a fejemet, úgyhogy kellemes lett. Na, azért mondom, hogy azért van itt a kapálógép, mert mi a fene asszonypajtás dolgozott vele, én meg ugye azzal nyomattam. Azzal meg tegnap vagy tegnap előtt nyomattam a Fuxi Maxival. Na, kirakta, akkor hát ezt nem kéne napra tenni. Szerintem, mert van fújódva. Elhozom ide az árnyékra addig. Ki is nyitom, hogy kicsit, ahogy ne. Na, most már kellemes itt az idő, úgyhogy keresek valami 6 darab vasdarabot, akár milyen csődarabot, vagy Isten tudja, mit csinált, azt ráhegeztem. Aztán majd valamikor látjátok a végeredményt. Úgyhogy majd itt folytatjuk valamikor. Május 2-a, szombat, és akkor mutatom, hogy a fejleményeket úgymond, hogy mennyire jutottunk eddig. Ugye láthattátok, nem is tudom, egy hete vettem fel ennek a videónak az elejét, és akkor most folytatjuk így május 2-án szombaton. És látható, hogy épp nemrég egy fél órája végeztünk a betonozással, és már benn vannak a lábtartók, ugye ki van öntve. Annyi kis betonom megmaradt, azt oda elkecsültem, azt jó van, ott elfér majd. Úgyis lehet, hogy le lesz öntve, vagy nem tudom, mi lesz még az aljával, vagy a tégla lesz elterítve, majd még kiderül. Na hát így sikerült, így gondoltam én hirtelenjében, hogy így csinálom meg, hogy elő lesz a dupla zsalukő, dupla magasan, és ugye itt van a lábnak való, tehát ő lesz a lábnak való. Ez a fenyő maradékhenger, ugye ez 1,50 hosszú, és akkor így ma meg lesz az a magasság, ami nekem kell, hogy kb. Tudjam követni a garázstető magasságát. De majd meglátjuk. Az a lényeg, hogy bent vannak, aztán hát figyeljetek, olyan amilyen, aztán különösebben nem érdekes. Figyeljetek, lábot megtartja, most, hogy van benne valamennyi, biztos, hogy van benne valami nem méretpontos, nem olyan, mint a szomszédház, hogy ugye fém szerkezetből van szépítve, azt talán passzol mindenhez. Itt majd összehozom valahogyan az építményt, az ácsolást, az már legyen az én dolgom. Az a lényeg, hogy ki van öntve, aztán kész. Úgyhogy most már talán nem lesznek olyan hidegek, mert ugye ma reggel már nem volt olyan hideg, tegnap reggel még elég hűvös volt, ugye láthattátok, tegnap be is költöztem a bűnbarlangba reggel, és délután itt szívtam,
úgymond. Nézzetek oda, itt már lehet látni a betontörmelékeket, amiket innit kiszedtem. Hát én nem is tudtam, én tényleg csak elvakartam ezt a kis lukat, meg itt is. Oda néztek, itt alatta van betontörmelék, már egy részét már felhasználtam, de itt mi a fene kalapács, hidegvágó, vagy a betonvágó vas, meg csákány, meg mindent kihoztam. Úgyhogy hogy tudják kikaparni emberek egy 20 centis kis gödröt, komolyan mondom, nem hiszem el. Ugye ráfáztam, mert ugye nem tudom, mondtam, de biztos mondtam, annak idején egy disznó volt. Ugye azért itt nem is építkeztem semmit, ide nem is öltettem fát. Erre a részre azért volt a vaskupac, meg minden, mert itt alatt egy betonplac van. Nem tudom, meddig ér ki, ott a belsőnél már nem volt beton, ott már ki tudtam fúrni. Az elsőket ki tudtam fúrni. Ezek a jó 60 cm mély gödrök, amiket ide fúrtam. Mélyebbre nem fúrok, mi a francnak. Nem olajat keresem, mondtam már többször is. Azt a két hátsó micsodát, azt kb. 20 centis kis gödröket ástam neki. Hát ástam, szenvedtem. Azzal a kettővel el voltam elég rendesen. Közben megint fúj a szél, úgyhogy a franc, komolyan mondom, már nincsen nap, hogy ne fújjon. Hát itt is látható, hogy ilyen mit tudom, milyen betonnak vagy a beton vödörnek a kengyele, meg betontörmelékek, itt is egy betontörmelék, meg mit tudom, igen, sindődarabok, vagy tetőcserépdarabok jöttek elő a lyukakból. Hát itt is nagy szívás volt, mert ezek a negyed téglák, ezek látok mi vizesek is, ezt ma reggel fúrtam itt ki. Negyed tégla, fél tégla, sőt egy egész tégla látom, meg egy tetőcserép. Ezek szépen itt jöttek ki, és én kijelöltem a furatot, így a lyuk közepét. Hát Rittig ugye eltolta össze-vissza ezek a téglák, meg minden. Szóval szívás volt ezerrel. Hát ott arról ne is beszéljünk a betontörmelékről. Ott azt csináltam, kérem szépen, amit tudtam, letördeltem meg hidegvágó, kiosztam a Makita ütvefúrómat, hát a véső funkcióját használtam, de szegényem nem akartam kilóttatni, úgyhogy nem erre való. Úgyhogy kalapács, nagy kalapács, meg a betontörő, aztán hadd szóljon. Úgyhogy a végén annyira átütöttem rajta egy vasat, hogy a betont áttörjem egy kis lyukon, és ott leütöttem egy jó, hát egy 50-60 centis vasdarabot, ami benne a földbe, benne a betonba bele van állítva, és abból kilóg egy ilyen 20-25 centi bele a betonba. És figyeljetek, megtartja, nem, ugyanúgy jártam el ott hátul is, a franc, aki ezt a beton kiszedi innét, ez kézkilódás volt ez a két lyuk itten, tele volt beton, azért mondom, hogy ugye nem tudom, meddig érhet el a betonplac, már nem emlékszek rá, hogy hogyan volt, hogyan sem, mert egy gyerek voltam még akkoriban. Hát valahol itt volt a disznó, ugye, és akkor az egész egy beton alapon nyugodott, akarom mondani, és Rittig szerintem én a betonkoszorút, vagy az alapot, a néhafejnek az alapját fogtam ki, mert kb. Szerintem ilyen távolságra lehetett a disznó széle, mert az Istenén nem tudtam áttörni. Mert ha a belső fele, szerintem ott, ahol a disznók voltak, ott a betonlap lehet, azt szerintem talán, hogy 5-6-10 centis max beton, azt át tudtam volna ütni simán. Itt az Isten nem értem beton végére. Azért nagy nehezen át tudtam ütni egy lukat rajta, hogy átütöttem rajta egy betonvasat. Hát egy ilyen 15-20, azt nem tudom mekkora betonvasat, átcsépöltem, azt jól leütöttem a francba, azt az még belelóg a betonba, úgyhogy remélem az megtartja. Úgyhogy ez a két láb, ez sántit, vagy ez a két a beton tuskó, ez sántit, de annyit megfog, a többi majd megtartja ezt a kettőt, aztán kész, akkor a súly nem lesz rajta. Úgyhogy szívás volt ezerrel, hál' Istennek. Fú, ne tudjátok meg, mit szívtam. Na mindegy, de hát el is felejtettem tényleg, mikor itt nekiálltam tervezgetni ezt az egészet, hogy itt viszont egy betonplac van a föld alatt. Na mindegy. Most már megvan. Látható, itt is jöttek ki betondarabok. Ezek is innét jöttek ki. Ezek a betondarabkák. Azért hiába szépen bejelölgettem, értitek, itt volt ez a kis kézifúró, hol a francban van. Jaj, ott van. Itt van, ezzel szépen, úgy ahogy voltam, megjelöltem a közepét, előfúrtam neki ezzel a furdancsal, vagy Isten tudja mi a franca neve. Opa, és mindegy, madzag nem kell hiszem. Szóval szépen, értitek, a
micsoda, zsalukő közepén megfúrtam, hogy a nagy fúró, földfúrónak a közepe hittig oda menjen bele. Hát első 15-20 centibe minden volt, kavics, nagy kavicsok, kőtörmelék, tényleg ez a vödörnek a fogantyúja, meg mit tudom, miket szedtem ki. Hát kincses ládát nem találtam, ha találtam volna, akkor se árulom el, egyértelmű nem mondom meg, bolond lennék, figyeljetek. Úgyhogy meg köcsögöt se találtam, tehát teljes köcsögöt tele pénzérmével. Hát, ja, természetesen azt is, ha találtam volna, sem mondanám meg a nyilvánosság előtt, hanem szépen feketén eladná az ember. Na mindegy, ezt csak úgy mondtam. De hát nem jött össze, emberek, itt nem találtam. Pedig bíztam bele, hogy talán beleütközök, de hát nem jött össze. Na, tehát ez így fog lenni, hát vagy egyelőre ezt hagyom, azt a jó hetet hagyom, hadd kössön meg a francba rendesen, aztán utána következik majd az ácsmunka. Ja, az lesz, kérem szépen, az ácsmunka. Ugye, hát úgy nagy vonalakban, amennyire tudtam, kérem szépen ezt a belső felét én ehhez a széléhez képest 10 centire hagytam, meg aránylag középre megpróbáltam behelyezni ezt a vasdarabot. És ugye mivel ez 15 centi átmérőjű, le fogom lapolni, hogy egy 5 centit, hogy mit tudom én, hogy körülbelül, vagy még mehetek beljebb is akár, meglátjuk, hogyan jön ki, mit tervezek, hogy a kívülre teszem a léceket, amit tartják majd az egészet, mármint az oldalakat, vagy közé, nem tudom, meglátjuk. Lehet, hogy még bejebb is süllyesztem, lehet, hogy feléig besüllyesztem, nem tudom, majd kiderül. És akkor ugye mindenféleképp meg fogom vágni. Na itt mutatom. Meg fogom vágni, ami a hosszú a vas, 10 centit hagytam fölfele, és hát a lábtartótól. Ugye erre fog ráülni a láb, erre a kis háromszögre, mondhatjátok, hogy ez gyönge, semmit nem érő valami, de a lábot besüllyesztem, úgyhogy a lábat még ez is fogja tartani, tehát ide rá fog ülni a láb. Úgyhogy nem csak az a kis háromszög fogja tartani. Ja, amúgy az is szerintem megtartaná. Profi hegesztő vagyok, úgyhogy tuti, hogy megtartja szerintem. Na mindegy, az a lényeg, hogy tehát ezt be fogom így vágni, lehasítom, és akkor ugye maga a láb is fel fog ülni erre a szelvényre. Egyértelmű, tehát tartott minden, mind az állat. Amúgy tényleg nem lesz nagy tetőrajt, úgyhogy nem lesz gond szerintem itt ilyen dolgokkal, hogy összedőlne. Hát ha összeburul, majd akkor csinálunk másikat. Na, tehát csak azért jöttem egy kicsit, nem tudom, hogy hol tartunk ezzel az egésszel, meg mit szívtam ott ez a két lyukkal. Aztán lassan alakul a dolog. Most már a madzagos kordont innen el is vehetem. Ugye ezt tegnap még kijelölgettem, mert ugye nem így volt kijelölve. Hát nem is tökéletesen állnak, mindegy, különösebben már nem érdekel. Még ez a madzag már nem is feszes annyira. Ja. Amúgy úgy kellett volna raknom, ugye, hogy hozzáérnek a zsalukövek a madzaghoz, de hát most az 1 centi ide vagy arra kit érdekel. Majd megoldom, az már tényleg az én dolgom lesz. Úgyhogy kérem szépen alakul, látjátok. Alakul. A molekula, hát mikor lesz belőle valami, azt nem tudom, de hiszen nem lóverseny ráérek. Egy egész évben van rá, ugye 2026-os projekt, nagy projekt, úgyhogy van rá egy évem.